Köszöntelek titeket nagyon nagy tisztelettel, sziasztok! Ez itt az Élvonalban Kató Ákossal, és igen, ismét szerda van, ismét 19 óra van, és itt vagyunk önöknek, önökért a TV1-en, és a TV1 Facebook oldalán is. Mai vendégemről azt kell tudni, hogy a hobbija a munkája, és a munkája a hobbija elmondása szerint több éve motorozik, szó lesz itt ma a biztonságról, a motorozásról, hogyan induljunk el, hogyha motorozni szeretnénk, úgyhogy engedjék meg, hogy bemutassam önöknek Balogh Barnát. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat, Barna, nagy tisztelettel köszöntelek téged is, szia! Köszönöm szépen a meghívást, és üdvözlöm a kedves tévénézőket! Nagyszerű, hát nézd, úgy, hogy az elhangzott az intróban, és nem árultunk el nagy titkot azzal, hogy a munkád a hobbid a munkád, no, de nyilván addig, míg idáig jutottál, addig egy hosszú-hosszú út volt, és ha minden igaz, és ezt is beszéltük jóval korábban, mikor találkoztunk, nem ma kezdődött az egész, tehát még a múltban kezdődött valamikor el ez az egész sztori, pontosabban a szüleidnél. Ez a szerelem, a motoros szerelem. Ez pontosan így van. Édesapám motorozott, egy oldalkocsi Simpsonja volt, és én sajnos már ezt a motorkerékpárt nem láttam, de ő általa is azokat, amiket mesélt, így beleívódott az emberbe, hogy én is akartam motorozni, és ez valóra vált, motorozok. Mikor kezdődött el hivatalosan ez a kapcsolat, ez a szerelem? Hát én 11-3 éves koromban a testvéremtől úgymond megörököltem egy kétsebességes Romet motorkerékpárt, és azzal kezdődött el ez a játszadozás, úgymond. Barátokkal kijártunk a Szamospartra, töltés oldalba motorozgatni, és ez idáig fajult, hogy most már ugye nagy motorral motorozom már jó pár éve. Egy kérdés, szoktad-e manapság olvasni akár a nyomtatott sajtót, amit nyilván kicsit kevesebb, vagy akár az online sajtót? Szoktad-e nézni, olvasgatni, böngészgetni, akár egy pillantást rávetni, hogy mi van? Természetesen követjük a híreket, hogy nem. Könnyen lehet, hogyha már követitek a híreket, lehet neked is feltűnt, hogy van azért jó néhány motoros baleset, és itt visszakanyarodunk arra, hogy nyugtass meg, hogy ti annó fiatalként kicsit elővigyázatosabbak voltatok, mint a mai fiatalok, gyerekek, vagy azok, akik tényleg akarják azt, hogy érezzék az adrenalint, érezzenek sebességet, de olykor lehet, hogy kicsit felelőtlenül teszik mindezt. Azt hozzá kell tenni, hogy abban az időben nem volt ennyi lehetőség, mint most. Nem volt ennyire performance a motorkerékpár biznisz, úgymond, és az alkatrészek, mint most. Most már sokkal könnyebb jó minőségű alkatrészeket beszerezni, jó minőségű alkatrészeket megvásárolni, amivel természetesen növelik a biztonságukat. Itt teszem azt, a gumiabroncsok, millió egyféle fajta modelltípus, ugyanígy a fékbetéteknél, ugyanígy nagyon jó minőségű olajok vannak, szűrők, tehát minden megvan ahhoz, hogy biztonságosabban tudjanak közlekedni a fiatalok. Ez hogy nézett ki annó nálatok? Tehát amikor elkezdtétek a motorozást, volt-e bukósisak, volt-e bármi, ami megvédjen attól, hogyha ne adj Isten egy ütközés, egy kicsit odavágjuk magunkat a kanyarban, akkor mi történik? Természetesen volt bukósisak, de a ruházat az elég gyengus volt. Tehát azt mondom, hogy most csillagos ég, amit meg lehet venni. A legperformansebb, a legjobb minőségű ruházatokat, bukósisakokat, csizmákat, kesztyüket meg lehet venni, és mint ahogy mondtam, ezzel biztonságosabbá is tudják tenni a közlekedést. Tehát mindenképp te a biztonság híve vagy, tehát legyünk biztonságban, költsünk, már amennyire lehet mindenki a büdzséje szerint kölcsön a sisakra, a kabátra, a csizmára, annak érdekében még egyszer mondom, hogy biztonságban legyünk akkor, amikor nyeregben vagyunk. Mindenképpen erre kell törekedni. Tehát azt hozzá kell tenni, hogy most már szinte bárki vehet motorkerékpárt. Tehát az 500 eurótól vagy 300 eurótól a csillagos égig. Tehát azért most már, ha egy kicsit kuporgatunk, kicsit gyűjtögetünk, tudunk venni egy motorkerékpárt, de arra mindig gondolni kell, hogy a megfelelő ruházatot, a megfelelő biztonságtechnikát meg kell adni ahhoz, hogy ha bármilyen elcsúszás, elesés, elborulás, vagy egy komolyabb baleset esetén minél biztonságosabbak legyünk. Igen, ez teljes mértékben világos, szerintem lehet
sokan lehet, túl kevesen tudják ezt, nem tudom az arányok, hogy néznek ki hajt a biztonságra, de egy biztos, hogy mindenki szeretné azt az érzést átélni, ugye nyerekben, sebesség, adrenalin és a többi. De most a kérdés az, hogy mennyit érdemes költeni? Tehát határa csillagos ég, most így gondolok a biztonsági felszerelésre, vagy nem kell egy kezdőnek, vagy bármilyen motorosnak annyit áldoznia, tehát akkora összeget a sisakra, csizmára, kabátra, könyök, térdvédő? Mindenképp azt mondanám, hogy mérlegelni kell. Tehát meg kell venni azt, ami a legbiztonságosabb. Persze, természetesen az anyagi kereteken belül. De most visszatérve elnézést egy kicsit arra, hogy adrenalin és sebesség, nem mindenki ezt keresi a motorozásban. Szabadságérzet, egy kicsit másabb, kiszakadni az átlagos életből. Nagyon sokan felé ezért választanak motorkerékpárt. És azt se felejtsük el, hogy amikor egy motoron utazol, ugye nagyon sok külső hatás ér, nap, eső, szél, illatok, szagok, amik visszahoznak akár nagyon sok gyerekkori emléket is az emberben. Én úgy érzem, hogy te ez vagy, aki igen, azért motorozik, hogy egy kicsit kikapcsoljon, hogy gyerekkori emlékeket visszahozzon, felelvenítsen valamit a múltból, és lehet, hogy akkor tényleg nem arról van szó, hogy adrenalin sebesség, de már pedig most ez a szubjektív véleménye, meglátás, hogy nagyon sok, vagy akár velem egykorú, vagy nálam jóval fiatalabb, azért motorozik, hogy tényleg ami a csövön kifér, nyomjuk, gyorsuljunk, stb. Stb. Még ami ezt társul. Igen. Én szeretem kapni azt, amit érzek. Tehát azt, amit a külső hatásoktól kapok, az nagyon sok esetben elevenít bennem olyan dolgokat, amik jó leső érzések. És ezért is motorozok. Ezért is van ez, hogy nem tudom abba hagyni a motorozást, és nem is szeretném. Konkrétan hány éve megy? Fú, hát ezt nem számoltam soha össze, de hivatalosan 22. 22 év. Igen, tehát ez a jogosítvánnyal közúton. Volt-e baleset? Ugye mindig felmerül a kérdés, és mindig valahogy minden egyes motorosnak nem találkoztam túl sokkal, de például a jó öreg nagyapám elmondta, hogy volt nagy bukása, és még egyszer mondom, ez lehet motorosok körében gyakran visszatérő téma, az a bukás, az nagy volt, de túléltem, megcsináltam, és szerencsére itt vagyok. Nálad van ilyen sztori? Hát hál' Istennek nincs. Én nem estem el soha motorral, nem volt balesetem. De van egy olyan mondás egyébként, hogy vannak azok a motorosok, akik elestek, és akik majd el fognak esni. Reméljük, hogy nem. Tehát odafigyelek, kétszer átgondolom, és óvatosan. Haza kell érni a családhoz. Egy szép gondolat, és ha már itt tartunk a hasznos és okos dolgoknál, akkor biztos vannak olyanok, nézők, akár fiatalok, akár középkorúak, akik most azon gondolkodnak, hogy jó, de én kezdő vagyok, vajon milyen motor passzol hozzám, te mit javasolnál? Tudsz-e javasolni mondjuk egy kezdőnek akár márkát, vagy egy olyan motort, ami tényleg ez tipikusan kezdőmotor, ezzel jó elkezdeni, hány köbcent is legyen, mit tudjon? Hát ez egy nagyon érdekes kérdés, mert igazából nincs rá egy jó és hivatalos válasz. Mert minden ember más stílus felé érdeklődik, minden embernek más típus tetszik, és én azt javaslom, hogy mindenképpen afelé, az irány felé kéne menni, ami neki tetszik. És akkor itt jön szóba majd az, hogy el kell menni bizonyos motorkerékpár kereskedésekhez, nyílt napokra, ahol ezeket a motorkerékpárokat meg lehet nézni, ki lehet próbálni, szakemberek elmondhatják pro-kontra, rá tudsz ülni, ami nagyon-nagyon fontos, ugye? És ha nincs jogosítvány, akkor nem feltétlenül tudod kipróbálni, de viszont már azzal, hogy te a motorkerékpárra ráültél, már be tudod lőni a magasságot, hogy az neked megfelelő a magassága a motorkerékpárnak, mert nem mindegy, hogy 1,60 magas vagy, és akarsz venni egy 1200 köbcentis GS Adventure BMW-t, ami egy viszonylag magas motorkerékpár. És nem tudsz rá felülni, nem tudsz biztonságosan leszállni. Tehát csetlesz, botlasz vele, akkor ezt nem fogod választani, bármennyire is tetszene ez a típus. Mondjuk erre láttam példát, hogy az illető 1,60-1,70 volt, és amúgy hajabusája volt.
Hát igen. Vannak dolgok, amivel ezt meg lehet oldani, vannak ültetőszetteknek hívják egyébként, tehát le lehet ültetni a motorkerékpárt, de hát nem lényeges méreteket csökken a magassága, hanem 5-6-7-8 cm, ami sok esetben segíthet, de nem mindig oldja meg a problémát. És mindenképpen azt javaslom, a saját stílusunk felé menjünk, változhat időközben ez, tehát van, aki elkezd sportmotorozni, vagy naked motorral, ugye egy városi cirkálóval, vagy akár chopperrel motorozni, és teljesen megfordul a világ, és azt mondja, hát ő neki ebből előge van, endurózni szeretne, aki azt mondja, hogy a chopper túl tatás, akkor szeretnék egy sportmotor. Tehát időközben, ahogy az ember öregszik, és úgy jó irányba indul el, és nincsen negatív tapasztalata, akkor úgy váltogathat is. Városi cirkáló, vagy hogy egyből az a panasz, ami mindig visszatér kisvárosunkban is, hát kisváros, és hát nyilván van azért néhány motoros, aki még dűrögteti a járgányt. Kaptál ilyen beszólásokat, vagy csúnyán néztek el rád azért, mert mondjuk a motorod túl hangos is, és kellemetlen a jelenséged a lakótelepen? Most én el tudok saját példámat mondani, hajnali 7 óra indulás, menni kell dolgozni, vagy akár túrázni, és én a lakótelepen kitoltam a motorkerékpárt a főútra, és ott indítottam be, és ott melegítettem be ahhoz, hogy elinduljuk, mert tiszteletben tartottam azt, hogy nagyon sok kisgyerekes család van, és nem szerettem volna őket. És ez nem egy alkalom volt. De hát ez van, aki nekem megoldható volt, mert egy 50 métert kellett tolnom a motort, van, akinek sajnos nem megoldható, és ott nincs választási lehetőség. Tehát hajnali 7-kor, hogy a jó tag voltam, hogy hallják a kedves nézők, hogy van egy pozitív példa, nem csak azok a gyerekek, fiatalok, vagy akárkik, akik motoroznak, akik ott nyomják, dűrögtetik és bemelegítik a motort. Tehát van az a jó példa, aki fogja szépen a paripát, és 50 méterrel odébb tolja hajnali 7-kor. Természetesen. Hány száz kiló a motor? Csak ezzel is legyünk tisztában, hogy hány 340 üresen, jól megtankolva, felpakolva csomaggal, hát ugye elérhető ugye a 370 kilót is. Tehát egy alasz 300 kilót toltál 50 méteren keresztül hajnali 7-kor, csak azért, hogy a lakótelepen a családok, bárki, aki akkor alszik, és tényleg pihennek. A jó szomszédi viszonyt én szerettem mindig is megtartani, és ez mai napig is így van. Hát emeljük kalapunkat. Köszönöm szépen. Ez tényleg lenyűgöző, ezen abszolút meglepődtem, mert még egyszer mondom, nagyon sokszor kapjátok ki azt a panaszt meg, hogy megint motoros, és megint, és úristen, de hangos, és megy 40-nel. Tehát. Igen, erre van egy visszaválasz is egyébként, mert nagyon sok esetben, amikor történik egy baleset, akkor általában azt szokták mondani, hogy hát de nem is hallottam. És akkor erre a válasz általában mindig az, hogy sportkipufogó, és természetesen EU-s szabványos kipufogók is vannak sportverzióban, amik is szintén elég hangosak. Tehát nem kell kiberhelt, módosított kipufogód legyen ahhoz, hogy nagyon hangos legyen. De ugye a motorkerékpárok valójában nem arra vannak, hogy a városba lefölös járkáljunk, hanem ez ugye a távolságokat jókedvel, szerencsével megtegyük. Tényleg azt látom és azt érzem, hogy egy felelős motorossal, egy öreg motorossal, pont ide passzol, van dolgom, de te hogyan látod? Most ismét a szubjektív véleményedre leszek kíváncsi, hogy te hogyan látod a mai motorosok, vagy inkább a fiatalok többnyire tényleg felelőtlenek, vagy felelőtlenebbek, mint te? Én nem érzem azt, hogy felelőtlenek lennének. Fiatalok. Élvezik az életet, élvezik azt, amit csinálnak. Én úgy gondolom, hogy tudják ők, hogy mit csinálnak, és arra szeretném esetleg őket megkérni, hogy kétszer gondolják meg azt az előzést, figyeljenek oda, nézzék jól meg azt az autót, hogy nem akar mégis kihúzni elé. És tartsák be a szabályokat. Mindennek megvan a helye, hogyha nagyon gyorsulni és nagyon sportosan akarnak, akkor menjenek ki egy pályára, és akkor ott biztonságban lehet gyorsan motorozni.
nem akarok szélsőséges lenni ebben az egészben, csak tényleg valahányszor ránézek, ugye azért kérdeztem az imént a sajtót, mindig valahogy az van megírva, de ezt nem tudjuk, hogy ez a sajtó, néha füllent, néha hazudik, néha ferdít, de mindig az van leírva, valahány balesetről olvasunk, hogy a motoros, mondjuk a mai, alkohol és kábítószer volt. Tehát ezért kérdeztem azt az imént, hogy nem érzed azt, hogy a fiataloknak nagy része, nyilván nem mindegyik, egy picit felelőtlenebb. Az az igazság, hogy a média, amikor ezt megírja, vagy leközli, akkor az ember felkapja fejét, hogy hát megint egy motoros, mert motorosból sokkal kevesebb van, mint autósból. De hogyha megnéznénk a statisztikát, és itt nem szeretnénk senkinek az emlékébe belenyúlni, vagy belerondítani, autósok közt sokkal több. A ittasvezetés, a különböző tudatmódosítószereknek a használata, és ezeknek elfogyasztása után beülve a járműve közlekednek. Motoros sokkal tragikusabb a baleset, mivel hogy egy autós egy fém házban ülve történik vele meg a baleset, és így sokkal kevésbé drasztikus a balesetnek a kimenetele, tehát nagyon sok esetben karcmentesen szállnak ki az autóból. Arról már most beszélve van légzsák is, tehát így van. Másik dolog. Motorkerékpárnál viszont, ahol szintén van légzsák egyébként, tehát lehet venni olyan mellényeket, amelyek baleset esetén felfújódik, de ez nem jellemző, hogy ezt megveszik az emberek, tehát van egy réteg, amelyik ezt viseli, és van egy réteg, aki nem. Egy motorkerékpárnál akkor, amikor egy nagyon jó minőségű ruházatod van, egy nagyon jó minőségű bukósisakod van, kesztyűt, csizmád, és nagyon pöpecül fel vagy öltözve, akkor is sokkal drasztikusabb a balesetnek a kimenetele, mint ha egy zárt autóba ülsz. Tehát ezért van az, hogy amikor a sajtó megírja, hogy hátulról belehajtott abba az autóba, vagy nem volt figyelmes, és akkor meghalt. Hát ez ezért van. Tehát sokkal jobban ki vagyunk téve ezeknek a hatásoknak, és emiatt történnek ezek a drasztikusabb balesetek, amit persze a sajtó sokkal jobban fel tud fújni, sokkal nagyobb hangja van, hogy megint meghalt egy motoros. De hogyha a statisztikát megnéznénk, amit nem szeretném, hogy ebbe belemenjünk, és lényegesen több autós baleset van, és akár halálos kimenetelő. Az egyik reggeli morning show-ban valaki elmondotta azt, hogy Magyarországon, és nem csak Magyarországon, de ismét a te meglátásodra leszek kíváncsi, hogy akkor el tudjuk-e mondani azt, hogy térségünkben, legyen az Magyarország vagy Románia, tök mindegy. A motorozásnak még nincs kultúrája, tehát az autósok nem figyelnek oda rátok, nem figyelnek oda, hogy motoros, robogós, tök mindegy, ott van valahol, és aztán bekövetkezik. Tehát ezt el tudjuk mondani, hogy nincs még meg az a kultúra, ami mondjuk lehet nyugaton megvan. Hál' Istennek egyre jobban figyelnek az emberek. Én azt tapasztalom, hogy most már nincs lényegesebb különbség a magyarországi autósok, motorosok felé odafigyelés és romániai dolgok között. Szerintem itt is már eljutottunk arra a szintre, ugye, hogy mindenkinek vagy a gyereke, keresztfia, unokatestvére, nagybácsia, lánya, fia motorozik, és már emiatt is ugye tudatosul, hogy jön egy motoros, akár ő is lehet. Még hogy a tudat alatt is nézi így, vagy nézed ezt a dolgot, akkor is ugye benned van, hogy hogy a legjobb barátom is motorozik, lehet, hogy ő az. És akkor úgy sokkal toleránsabbak, elengednek, széthúz a kocsi, hogy tudjál elmenni mellette, ugye. És ez nagyon jó lesőérzés egyébként, és a legtöbbünk megköszöni. Pont ez hangzott el abban a morning showban, hogy például valahol valamelyik nyugati államban az van, hogy az autók, amikor beállnak szépen a jelzőlámpa mögé, ugye kettő sors, akkor középen hagynak egy nagyobb távot egymáshoz. Pontosan köszönöm azért, hogy a motoros ez oda be tudjon férkőzni. Ez így van, ez így működik, igen. Magyarországon is nagyon-nagyon sok helyen tapasztaljuk.
Persze mindenhol megvan a fekete bárány, tehát van, aki csak azért se, és azért is kihúz, és azért is kinyitja az ajtót. És, van ilyen? Persze. A legundorítóbb részemről az, amikor kifricskázzák a cigét. Tehát attól undorítóbb nincs. És nem azért, mert én nem dohányzom, mert dohányoztam, de már nem, hanem azért, mert ő nincs tisztában azzal, hogy én jövök egy nyitott bukósisakkal, és pont a szemembe vagy a szakállamba kapom az ő elszívott... Hát azért, mert nekem egy nyitott bukósisakom. Neked nyitott van külön? Így van. Van zárt bukósisakom is, de a nyitott bukósisakkal szeretek járni, mert ugye akkor érzed a külső elemeket. Talán elmondtál egy olyan dolgot is, hogy a nyitott bukós sisakok nem mindig vannak elfogadva, tehát így van. Nem mindig felelnek meg a szabályoknak, úgymond. Kaptál ezért, nem tudom, figyelmeztetést, büntetést, bármi, bírságot? Nem. Tehát mi megpróbálunk ugye olyan bukós sisakokkal motorozni, ami EU szabvány. Pont ezért, hogy a védelem miatt is, tehát azért, hogy azért a dolgát megtegye, hogyha szükséges. A non-EU-s sisakokról annyit kell tudni, hogy ezek szinte semmit nem érnek. Tehát egy tojáshéj, ami a kis buksidon van, és ahogy odaütötted a fejed, az úgy megy szét. Tehát erre oda kell figyelni. Vagány, szép, meg lehet ebből egy kicsit ilyen sztájloskodni egy kicsit, hogy milyen jól nézek ki ezzel a sisakkal, de neked arra kell odafigyelni, hogy túléld azt a napot, amikor elmész. Nagyon sok olyan motorost láttunk, filmvásznon, akár az utcán, akár ki tudja még hol. Ugye van a sisak, amit az imént mondtál, hogy ilyen olyan, mint a sapid, tehát hogy csak egy része van, szemüveg és kendő. Tehát ez nem biztonságos. Akárhogy is Szerintem nem. Tehát ez az én saját privát véleményem, nem szeretnék senkit befolyásolni, de ez nem biztonságos. Tehát képzeld el, hogy neked jóformán a 3/4 része az arcodnak és a fejednek nincs védve. Egy kendő nem véd meg. Max a bogaraktól, de ennyi. Tehát egy ütés, egy esésnél akár nagyon kicsi sebességről beszélünk, 20-30 km/h sebességnél, ne adj Isten, egy útpatkának odaütöd az állad, az szétmegy. Tehát azért ezekre nagyon oda kell figyelni. Visszatérve a filmekre, mert ezt megemlítetted. Igen. Általában a filmekben a motorosok a rossz fiúk. Igen, most, hogy mondod, ez tényleg így, hogy a filmekben tényleg az, hogy a motorosok tényleg egy rossz fiú bukósisak nélkül is motorozhat. De a való világ ez nem ez. Tehát sajnos vagy nem sajnos, én másképp látom, én úgy látom, hogy nem sajnos, hogy a motorosokat ez miatt is ítélik meg, hogy egy motoros az biztos, hogy rossz, vagy gonosz, vagy balhés, mert ugye a filmekben állandóan verekednek a kocsmákba, és a többi. Ilyen csúnya, nagy tetovált, nagy darab szakás, pont mint az itt lévő úriember. Így van. Én úgy gondolom, hogy ez már most ebben a században már nem így van. Tehát itt most már ebben a világban, 2023-ban nyugodtan elmondhatjuk, hogy a motorozásban résztvevők nagyon nagy többsége értelmiségi, nem csak, de nagyon nagy többsége értelmiségi. Tehát ügyvédek, orvosok, tanárok, de természetesen postás is, és mindenféle munkahelyen rendelkező emberek motoroznak. És ez nagyon jó dolog, mert egyébként amikor egy motoros rendezvényen ott vannak, tehát ott nincs meghatározva, hogy hát én nem akarok beszélgetni csak az orvossal. Nem, ott mindenki beszélget mindenkivel, és olyan dolgok, annyira nyitottak az emberek, és olyan dolgokra derül fény, hogy az orvos is rájön arra, hogy már pedig az a srác ez nagyon okos, pedig csak egy postás. Vagy az a srác is nagyon okos, pedig egy kőműves. És itt olyan barátságok is szövődnek, kasztokon kívül, tehát hiába ő ügyvéd és orvos és hatalmas háza van, hanem például a burkoló motoros haverja fogja leburkolni például az ő teraszát, mert nagyon jó barátok, és még közben még megisznak egy sört is. Ugye említetted az imént azt, hogy az autósok
néha rosszak, kinyitják az ajtót, vagy akár kidobják a cigit, és azt is említetted még jóval korábban, hogy neked nem volt baleseted. No, de volt-e olyan pillanat, amikor mondjuk összeszólalkoztál autóssal, és kicsit figyelmeztetted, hogy öregem, ezt nem szabad, ezt ne csináld többet, és ha még egyszer ezt csinálod, akkor nem tudom, akkor... Természetesen volt olyan, hogy rászóltam, de nem fenyegetően. Tehát azt, hogy ezt ne csináld, kérlek, és akkor mentünk tovább. És ezzel így le volt tudva, tehát nem okoskodott? Nem, általában nem szoktak. Tehát ugye a motorosok nagy részt többen mozognak, úgymond társaságban motorozunk, és akkor még, na hát azért nem kell nekem se balhé, és akkor úgy elmennek mellette. Tehát mindig az a válasz általában, hogy nem láttalak. Egy másik dolog, amit szintén megfigyeltem, hát lehet, hogy te is szoktad látni YouTube-on, ugye most már ez is egy nagy divat lett, hogy kamerát azt felrögzítjük a motorra, és aztán minden, ami történik, akár fejmagasságból, akár maga a motorról rögzítjük, még egyszer mondom, ami történik körülöttünk, mögöttünk, előttünk, mellettünk és a többi. Igen, ez egy nagyon jó dolog. Ez egy jó dolog, te támogatod, de hogy ott például azt látom sok emberen, úgy a motoroson, mint az autóson, hogy azért megy az oda-vissza szólogatás, hogy mit szeretnél, ne okoskodj, stb. Igen, tehát ez az ember habitusa válogatja egyébként, hogy mennyire megy bele ebbe a játékba. Nem mondom azt, hogy nincs, létezik. Én személy szerint nem szoktam túl reagálni a dolgot, odaszólok egy kicsit erélyesebben, de nem visszük nagyon túl, nem toljuk túl ezt a dolgot. Tehát azért most már tudjuk, hogy ezért kulturáltan is lehet ezt rendezni. Így helyes, tényleg ez így maradjon, hogyha te egy pozitív példa vagy erre, hát akkor tényleg csak remélni tudom azt, hogy a negatív példából egyre kevesebb lesz, vagy van, vagy remélhetőleg ez változni fog másoknál. No, de innen folytatjuk a beszélgetést, ugyanis most gyorsan elmegyünk egy reklámra, és visszatérünk Barnának a klub életével. Reklám. És visszatértünk a reklám után, még mindig itt van mellettem Balogh Barna, és onnan folytatjuk a beszélgetést, ahonnan abba hagytuk, vagy akár lapozhatunk is, mert közben kiszemeltem a mellényet, vagy a fölsődet. Azt egy kicsit mutasd be, ugyanis van egy történet a mellény mögött, vagy tulajdonképpen nálad van egy igazán érdekes és komplex történet. Hát nem tudom, hogy mire gondolsz. Mondjuk a klubban mihez tartozol, a család. Igen, hát a Geronimo MC East Hungary tagja vagyok. Egy mátészalkai csapterről beszélünk, tehát egy mátészalkai csapat, akikkel együtt motorozunk, együtt élünk. Ez egy igazi család, egy igazi baráti társaság. Egy olyan erős kötelék van köztünk, ami csak a motoros klubokban található meg. Szerintem ez az én véleményem. Hány főt számlál? Na most megint visszatérek egy olyan bugyuta példához, amit oly sokszor látunk a filmekben, hogy a pont ilyen jóképű és nagy darab fiatal emberek ülnek a motorokon, és így százasával mennek el az autópályán, és valami érződik az, hogy valami összeköti őket. Nyilván a motorozás. Nálatok ez hogy néz ki? Hány főt számlál és hány tag? Hát én mindenképpen szeretném javasolni mindenkinek, hogy azt az érzést, amikor te abba a csapatba együtt motoroztok, az a hang, amit a motorok kiadnak, és az a vibráció és az az érzés, az fenomenális. Tehát azt nem tudod megkapni sehol máshol, azt érezni kell. Tagok szám, azt úgy érzem, hogy titkos, vagy azt nem igazán szoktátok hangoztatni? A tagok számát nem szoktuk mondani, de én viccesen mindig azt mondom, hogyha valaki megkérdi, hát majd számoljátok meg. Jó, hogy megteszem, figyelj, hogyha látok benneteket valahol, akkor megszámolok benneteket. Igen, hát erre több lehetőség is van egyébként, tehát nem muszáj minket személyesen látni valahol, de igen. Annyit elárulhatok, hogy 3 chapter van, tehát 3 csapat van, Geronimo MC, van egy budapesti csapat, ők az anyaklub, úgymond, tehát ott alakult, Budapesten alakult ez a csapat. És ugye utána következett az East, a miénk, az a mátészalkai brigád, és még van egy, a piriszántói srácok, és mi mind összesen Geronimo MC Hungary tagok vagyunk. Mióta? Tehát mikor kezdődött a klub, pontosabban mikor született meg, és te mióta vagy tag? De ez 1984 óta
létezik ez a klub, bár nem Geronimo név alatt, de 1984-ben alakult, és azóta elég erőteljesen ott vagyunk a magyarországi klub életben, de nem csak. Tehát külföldi barátaink vannak, nagyon jó barátaink vannak itt Romániában is, Szatmár-Németiben is, külön kitérhettünk rájuk. Van Zilaj, Kolozsvár, nagyon-nagyon sok helyről székelyföldi barátaink vannak. Tehát nagyon-nagyon sok barátunk van külföldön is, Ausztria, Németország. Nagyon sok helyről. Ez annak is köszönhető, ugye, hogy látogatjuk egymás rendezvényeit, ugye több száz és több ezer kilométert is motorozunk azért, hogy meglátogassuk barátainknak a rendezvényeit, és ott lehessünk, részt vehessünk, velük együtt ünnepelhessünk és beszélgethessünk. Ismételten én, mint kívülálló, és mint sokan mások, ez esetben azt látjuk, most már egy pozitív dolgokat említ meg a média, ugyanis azt is mondják rólatok, motoros klubokról, hogy kifejezetten összetartóak, és sokszor karitatív rendezvényeket és megmozdulásaik vannak, tehát valamiért közösen mozdulnak meg több százan, ez tényleg így van, tényleg ekkora az összetartás? Igen, ez így van. Ezt konkrétan és 100%-ban ki tudom jelenteni. Igen, így van. Nagyon sok esetben, és nagyon sok klub árvaházakat, kutyamenhelyeket, öregek otthonát támogatnak. És vannak olyanok például, mint mi is, hogy motoros társainknak családjait megsegítjük abban az esetben, hogyha szükséges. Tehát édesapa eltávozik, tehát a motoros barátunk eltávozik, vagy a gyerek betegsége miatt szükség van nagyobb összegre, akkor összefogunk, összehúzzuk, és megpróbáljuk megteremteni mindezt az összeget, ami szükséges ahhoz, hogy felépüljön, vagy hogy a családot meg tudjuk támogatni. Ez szép és ez ismét értékelendő, mert ismét egy pozitív példát mutatsz és látunk, hogy így igen. Most már tényleg szerintem mindenkiben az körvonalazódik, hogy nem is olyan csúnyák és rosszak azok a fiatal emberek, akik ott vannak azon a fekete paripán és száguldoznak, no de kicsit komolyra fordítva a dolgokat, hát meg kell, hogy kérdezzem, milyen járgányt vezetsz, milyen lovacska van alattad? Hát nálunk a klubban eleve kötelező a Harley Davidson, úgyhogy Harley Davidsonon van. Egy 1600... ez kötelező? Igen, tehát nálunk ahhoz, hogy teljes jogú taggá váljál, ahhoz kötelező a Harley Davidson. Igen. Tehát mondjuk most nem bírom ki, hogy nem mondjam ki, tehát Ducati, Aprilia és a többi, tehát az ilyen, a szóba se, csak is kizárólag Harley Davidson. Ahhoz, hogy teljes jogú tag legyél a klubon belül, igen, csak Harley Davidson. Ennek van valami különösebb oka, mert ez engem meglep például. Te figyelj, ez Amerikából jön ez az egész klub élet egyébként. És azt vettük észre, hogy egy igazán jól működő klubnak, persze vannak igazán jól működő vegyes klubok is, tehát nem félreérts, tehát természetesen vannak vegyes klubok is, akik nagyon-nagyon jól működnek és nagyon jól csinálják a dolgokat, de a mi ízlésünk szerint ez áll közel hozzánk. És ami nagyon fontos az, hogy amikor egy Harley Davidsont meg kell venni ahhoz, hogy te ahhoz a csapathoz tartozzál, az egy elég borsos összeg, és azt mondod, hogy nézd meg, megcsinált a srác, és megvette azt a motort, és tényleg ide akar tartozni, és tényleg közénk akar tartozni. És nem utolsó sorban az, hogy a márka miatt, tehát ugyanazok a motorjaink vannak. Olyan esetben is például nekem történt ilyen, ez egy rövidke sztori, a kipufogomról elszállt egy csavar, és lebegett az egyik kipufogom, és az egyik klubtársam a motorjáról le tudott venni egy csavart, és oda tudta nekem adni, és meg tudtuk úgy szerelni a motort, hogy haza tudtam vele jönni, anélkül, hogy bármilyen problémám legyen. Tehát ebben is jó az, hogy van egy saját, illetve az is jó, hogy ugyanazok a dolgok érdekelnek minket, nagyjából ugyanazok a motorok, ugyanaz a stílus. Tehát nálunk a mi klubunkban például egy motor sem standard gyári Harley Davidson. Mindegyik valamilyen szinten át van alakítva a saját önmagunk ízlésére. Hát az imént azt hangzott el, hogy ugyanaz a márka, Harley Davidson, még egyszer csak, hogy tudatosuljunk bennünk, hogy miről beszélünk, és csak úgy lehet valaki teljes jogú tag. Szuper. Vannak-e más kritériumok, hasonló komoly kritériumok?
Tehát ami az anyagiakat és a motor, tehát a motoron kívül nincs igazából. Tehát a motor az a lényeg. Ami nagyon-nagyon fontos az az, hogy a klubot komolyan venni, tehát a gyűléseken ott kell lenni, el kell jönni, a rendezvényeken ott kell lenni. Tehát ezek olyan dolgok. Ugye a beléptetési rendszer is egy fokozatos beléptetési rendszer van a klubon belül. Ez minden klubnál azért más-más. A sajátomról csak annyit tudok mondani, hogy minimum 3 év. Tehát ez minimum 3 év, hogy valaki teljes jogú taggá váljon. Tehát 3 évig megfigyelik azt a bizonyos jelentkezőt, 3 évig kommunikálnak vele, hívogatják, kijárunk el bandázni, motorozni, és aztán 3 év után elmondják a kedves jelentkezőnek, hogy bocs, nem, vagy igen, Isten hozott köztünk. Tehát minimum 3 év, és 3 év után igen, a teljes jogú tagok döntenek arról, hogy ez az ember igenis közénk tartozik, és továbbiakban jöhet-e velünk, és hordhatja ugyanazokat a színeket, amit mi, vagy elengedjük. Ugyanazokat a színeket, mint mi, vagy ugyanazt a logót, felvarrót, mert tudom, hogy itt is vannak bizonyos szabályok, ezeket te pontosabban tudod, mint jó magam. Hát ugye minden klubnak más színei vannak, a miénk a fekete-piros, és ugye az írás is az egy tipikus írás, ez a miénk, mi használjuk. Más klubok, legalábbis itt Közel-Kelet-Európában ezt az írástípust nem használják, illetve nem használják a mi nevünket sem, bár van Geronimo MC Németország is, de őnekik teljesen más a szín, teljesen más a hátul úgymond a jelük. Azt látom rajtatok, még egyszer mondom, hogy nagyon szervezettek, és nagyon egyben van az egész brigád, ugye? De mondjuk számít-e az, ha valaki, most itt mondok, lehet egy nagyon távoli példát, kicsit más politikai nézete van, másképp látja az életet, de amúgy megvan a Harley Davidson, csak mondjuk, alkoholista, és sokszor úgy motorozik, tehát hogy megvan a technikai része, megvan a motor, de amúgy ő lehet emberileg nem passzol hozzátok. Ilyen történt, vagy ez akadály-e neki ahhoz, hogy bekerüljön? Ezért van ez a 3 év, hogy mi kiismerjük ezt az embert, hogy ő milyen. És itt bármelyik tagunk, ha úgy dönt, és jól megindikolva azt mondja, hogy ezt a srácot el kell engedni, akkor elengedjük. Tehát akkor nem lehet tagja a klubnak. Tehát azért mi minden lépésünkkel, attól a perctől kezdve, hogy ez a mellény rajtunk van, mi bármit teszünk, a klub is teszi. Tehát én nem tehetem meg azt, hogy hülye részegen széttörök mindent, és mellénybe ott feszítek, mert én vagyok én, mert ugyanúgy ráhúzom ezt a sablont a klubtársaimra is. Fordult már ilyen dolog elő, hogy pont felvettetek valakit, megfigyeltétek 3 éven keresztül, úgy, hogy azt illik, és ahogy azt a szabály nálatok előírja, és aztán mondjuk egyszer félrelépett, csinált valami zagyvaságot, mindezt részegen, és úgy, hogy a klub mellé a logó, a nevetek, a szín, minden rajta volt. Volt erre példa? Volt rá példa, igen. Következmények? Hát ő elment a klubból. Tehát ő letette a mellényt, és elment a klubból. Már nem klubtag. Ez drasztikusan hangzik így elsőre, de akkor minden bizonnyal nem az volt, hogy Ferike, na azért többet ilyet ne, mert különben kirakunk. Természetesen nagyon sokat számít az, hogy mit tesz az ember. Mert most egy pitjánél dolgokért nem fogsz, ugye a legjobb barátodat nem fogod elküldeni. De hát vannak olyan dolgok, olyan szabályok, amiket ha megszegsz, akkor nincs mese. De hát ezt tudod attól a perctől kezdve, hogy jelentkezel, és szeretnél ennek a klubnak a tagja lenni, akkor felhívják a figyelmedet bizonyos szabályokra, amiket be kell tartani. Tehát ez egy karakán férfias klub. Itt senki nem azt mondta, hogy mi egy néptánccsoport vagyunk, vagy nem akarom őket degradálni, de nem azok vagyunk, és nem egy leánycsoport. Úgyhogy itt azért kellenek szabályok, amiket annak idején ugye az elődjeink felállítottak, és mi ezt az utat követjük tovább. Tehát akkor működött, most is működik, és működnie kell továbbra is. Ha már elődénk, jó, hogy ezt a szót kimondtad, mert az ugrott be, hogy elődök, és ez az egész mozgalom, ez az egész
szubkultúra végül is, ez valahonnan jön. Megint kicsit butácska leszek, hogyha megengeded, hogy ezt ismét a tengeren túl látjuk, nagy divatban, tehát még mindig ugyanúgy az USA-ban létezik. Ez sikerült teljes mértékben, ha szabad így fogalmazni, lemásolni, átvenni és itt elindítani? Ez így van egyébként, ez Amerikából jön, tehát hogy a tengeren túlról jön. Ez az egész motoros klubélet, ez a szubkultúra, de természetesen nem. Tehát nem lehet azt itt életképessé tenni, ami ott működik. Tehát itt ugye Kelet-Európában itt azért sokkal csendesebb, sokkal nyugodtabb, sokkal lazább, mint az Amerika. Amerika mindig is a bohémság és az extrémitások országa volt. Ugye itt Kelet-Európában azért korlátok közé vagyunk szorítva, tehát bulik vannak, igen, több klub, baráti társasága összeül, barátok összeülünk, beszélgetünk, motorcserebere, alkatrészek, mindenféle sztorik, közös túráink vannak például, ahol ugye 3-4 klub is tagjai ugye együtt elmennek motorozni, és igazán erős baráti szövetségek születnek. És ezt, mint ahogy elmondtam még nagyon az elején, hogy itt státusztól függetlenül, hogy ő most orvos, ügyvéd, vagy éppen egy kőműves, itt ezek az emberek nagyon-nagyon jól tudják együtt érezni magukat, és az bizonyos esetekben meg nagyon is tudják egymást segíteni. Ez egy kicsit olyan misztikus egyébként, mert mindenki azt látja, hogy egy motoros klub ugye kifele nem mutat, nem mondanak el dolgokat, igen. És akkor, de ez én sem megyek el egy sakklubba és kérdem meg a titkokat, hogy miért jó az a lólépés, amit éppen léptél. Úgyhogy ha valaki kíváncsi ránk, és kíváncsi mind arra, amit mi csinálunk, és a tevékenységeinkre, akkor el lehet jönni egy nyílt napra. Vannak nyílt napok külsősöknek, és megmutatjátok, természetesen el lehet jönni, ihatunk egy ásványvizet. Majdnem sök lett a vége. Egy ásványvizet, vagy bármit, lehet ezt látni, tehát el lehet jönni, sőt, ugye nagyon sok esetben vannak rendezvények, a motoros találkozók, mondjuk így inkább, ahol szintén nyitott a közönségnek is. Egy minimális kis belépési összegért, de nagyon sok esetben ingyenes, be lehet menni, szét lehet nézni, meg lehet nézni a motorokat, meg lehet nézni ezeket az arcokat. Sőt, mi több, hogyha a kérdés van, akkor sok esetben oda is lehet menni nyugodtan, és tisztelettudóan persze, mert mi is megadjuk a tiszteletet, válaszolunk a kérdésekre, hogyha normális kérdések vannak. Könnyen lehet, hogy itt az elmúlt percekben voltak olyan kérdések, amik nem pontosan voltak a tisztelettudóak. Aztán lehet, hogy műsor után lehet, hogy majd nem tudok kellőképpen hazamenni, de se baj. Mi az, ami pofátlanságnak számít, de hogy tényleg, hogy van erre is például valaki csak azért megy oda, hogy nem tisztelettudó van, és egy kicsit ilyen felkérdezve benneteket megkérdez egy-két dolgot? Erre van példa? Igazából én nem nagyon találkoztam ezzel a jelenséggel. Én úgy gondolom, hogy aki egy kicsit talpal a földön van, tudja, hogy ha tiszteletet adsz, tiszteletet kapsz. Tehát mi a motoros élet, a motoros szubkultúrában ez egy nagyon-nagyon fontos mondat. Hogy tisztelj, hogy tiszteljenek. Tehát minimum azt a tiszteletet elvárjuk, amit egy másik normális ember felé mutatsz, ugyanazt elvárjuk mi is, de ugyanúgy megadjuk mi is. És természetesen egy fellengzően hautázó és bulizós csapat közé nem fogsz berontani, hogy de figyeljetek már, hogy és akkor, hanem azokat hagyod, hanem kiszemelsz magadnak egy másik áldozatot, akitől majd megkérded, hogy figyelj már, az milyen motor például, vagy miért van ez a mellény rajtad, vagy hogy van ez a dolog, meg egyáltalán ez a kultúra, hogy szeretnél beszélni róla. És ha azt mondja, hogy nem szeretne, akkor ezt el kell fogadni. És akkor tovább kell menni, és lehet, hogy majd a következő majd válaszol erre a kérdésre. Vagy megtalálja megfelelő embert, mint én, és akkor beszélgetünk.
Tényleg azt látom, és így, ahogy mondod a dolgokat, és ahogy eddig is meséltél, tényleg azt látom, hogy egy letisztult, higgadt ember, aki tudja, hogy miért motorozik, tudja, hogy miért van benne abban a klubban, tudja magát tartani azokhoz a komoly szabályokhoz végül is, tényleg minden tag, tehát azt látom, meg lehet egyetértesz, hogy azért a tagoknak a nagy része, akár lehet mindenki, komoly karakter, erős karakter, komoly karakter, tudja mindenki mit és miért csinál. Szerintem igen. Szerintem igen. A motoros életben, egy motoros klubon belül szerintem mindenki egy karakter, de mégis beleillik ebbe a csapatba, és mindenkinek megvan a maga stílusa, habitusa, de ezt mindenki tudja kezelni, és egy nagyon igazi, tényleg sokszor elmondtam, de egy nagyon-nagyon összetartó és egy szoros baráti, de még ettől mondhatnám, hogy több, mint baráti kapcsolat van köztünk. A problémáiktól megkezdve mindent megbeszélünk. Egészségügyi problémák esetén segítjük ugye a családot is, meg a klubtársunkat is. De nagyon fontos, hogy odafigyeljünk egymásra, mert ezért vagyunk együtt. Onnan indítottuk újra a beszélgetést, hogy ez a tengeren túlról jött át hozzánk. Kb. A dolgoknak a 90%-a, de ezzel nincs semmi gond. Hol vannak a különbségek? Mert minden bizonnyal úgy, ahogy létezik foci itt, ott is létezik futball, csak épp egy kicsit másképp néznek ki a nézők, meg úgy maga az egész fenomén és dolog másképp néz ki ott. No de melyek a különbségek nálatok? Vagy úgy lényegében az amcsik között és a között, ami itt létezik? Hát igazából maga a rendezvények nem olyan habitusúak, nem olyan nagyok, bár mondhatnánk azt, hogy most már egyre nagyobb rendezvényeket tudunk tartani ugye a Covid után. Most már újra elkezdenek jönni az emberek, és ugye mi például mi rendezvényünk egy rockfesztivál is egyben, és itt elég neves zenekarok lépnek fel, azért ha motoros részt már unod, akkor át tudsz menni koncertezni, ha már azt unod, akkor vissza tudsz jönni a motorosokhoz, mert ez egy külön, egy helyen van, de két külön részre van osztva. Ennyi. Amerika mindig is egy nagy lufi volt. Azt a nagy lufit mi nem tudjuk és nem is akarjuk felfújni. Tehát ez egy kelet-európai, egy európai szint, ahol mi normálisan, ugye Amerikában láthatjuk akár ilyen social médiában, hogy milyen fergeteges bulik vannak, hatalmas ivászatok, és ott mennek és a homokba. Is vannak, ezt is hozzá így van, mennek ott a homokba a motorokkal, és akkor a lányok ott táncolnak, és én nem mondom, hogy nincs Európában ilyen buli, van, de nem ez a jellemző. Tehát, hogy most van egy táncos lány a színpadon éjfélkor, az benne, az lehet, az simán belefér a dologba. De ugye Amerikában tudjuk, hogy Amerikában ott ilyen lövöldözések vannak, még mindenféle izék, mert ugye ott a rendszer engedi, hogy ez fegyverviselési engedéllyel, vagy nélkül is fegyvert tarthat például. Ez ugye itt nálunk nincs. Tehát nagyon sok minden nincs, ami ott van. Tehát ha valaki most felmegy egy szociál médiás platformon és elkezd nézni videókat különböző motoros klubokról, nagy részt negatív visszajelzés van. De hogyha itt valaki elmegy egy motoros rendezvényre, többségű pozitívan jön haza. Van egy kis hiányérzeted, hogy mégis ami ott van, az kéne nekem is, meg úgy, de jó lenne, hogyha itt is lenne valami kis plusz, valami kis csel az egészben, és valahogy jobban át kéne. Én nagyon jól érzem magam így. Igazán nagy és fontos és nagyon szoros baráti kapcsolatok születtek, amióta én motorozom, és ebbe a szubkultúrába mozgom. Nagyon szeretem ezt az életet, nagyon jó, kellemes, mondjuk így, hogy nincs annyira túlfújva, nincs annyira nagy lufi, hanem ez tényleg egy családias. Tehát szinte mindenkit ismer, szinte mindenkihez van egy jó szavad, vagy nekik van egy jó szavuk feléd.
Van az a szint, amikor már azt érzed, ugye, hogy mondtad, hogy egy lufi és felfújva és a többi, de van az a szint, amikor már érzed azt, hogy ez egy gics, már túl mindennel van kidekorálva, és már nem a motorozásról szól az egész rendezvény. Vannak ilyen rendezvények, igen, vannak ilyen klubok is, vagy baráti társaságok, amik nem az én stílusomat képviselik, és én ezeket nem is látogatom egyébként. Tehát az nem azt jelenti, hogy én velük rossz viszonyban vagyok, csak engem ez nem mozgat. Tehát az, amikor már ilyen mindenféle dolgokat magadra aggatsz, a motorod már úgy néz ki, mint egy cirkuszi busz, akkor az már nem az én stílusom. Én nem azt csinálja neki, ez a jó, ő ezt szereti, ő ezt élvezi, az ő baráti köre ilyen, akkor ők ezt csinálják, de ne akarják rám erőltetni, és én sem akarom rájuk erőltetni az én stílusomat. Mert mondjuk én egy old school stílusban nyomom, egy retro stílusban nyomom, és nekem a motorom is egy sima, egyszerű, kifinomult motor, nincs rajta semmi extra. Tehát ilyen színes dolgok, meg ilyenek, fekete. Akár színes, szivárványos zászlók, vagy ilyen amolyan lufik, az nincs, hála Istennek. Közben figyelgettem a beosztásodat, ami van neked klubon belül. Titkár. Ugye titkár, és amúgy szóvivő is vagy, hogyha minden igaz. Hát a titkár dolga általában klubon belül, hogy ezeket a dolgokat képviselje, hogyha szükséges, igen. A kérdés csak az, hogy volt-e olyan dolog klubon belül, amikor megkerestek téged, és azt mondták, Barna, nézd, ezt és ezt kéne csinálni, vagy ezt és ezt kéne megcsinálni, és te akkor mondtad azt, hogy fú, bocsi gyerekek, fiúk, nekem ez nem. Tehát megpróbálták neked lenyomni a torkodon, és valamit rád erőltetni. De ki? Hát mondjuk a klubnak az előjárói, akik fölötted vannak egyel-kettőben. Ugye a klub az úgy működik, hogy a teljes jogú tagok megbeszélnek mindent. Tehát hogyha valaki jön egy extrémebb ötlettel, ami a többi tagnak nem tetszik, akkor azt el is vetjük. Nem kerülsz olyan szituációba, hogy téged beletoljanak valamibe, amit te nem szeretnél éppen mondjuk elmondani, vagy kimondani, vagy tenni. Nincs ilyen. Tehát a teljes jogú tagok döntenek arról, hogy most ezek. Persze természetesen az elnöknek elég erős behatása van a klubtársaira, azért ő az elnök, tehát ő vezet minket, tehát ő mondja azt, hogy figyelj srácok, ez az irány jó. És akkor erre menjünk, mert ez jó, de természetesen erről is beszélünk, tehát mindent megbeszélünk, ezért van nekünk heti egy gyűlésünk van, és ezen kívül még ahova megyünk motorozni, az már egy másik nap, vagy egy másik történet. Hát hiszek abban, hogy ezt az egész történetet még sokáig tudnánk boncolni, mesélni, ragozni, beszélni róla, és kérdezni róla. Meddig lehet ezt csinálni, vagy meddig szeretnéd te csinálni ezt az egész történetet? Hogy érzed? Meddig lehet ezt csinálni? Én életem végig szeretném csinálni, ezt őszintén mondom. Van olyan klubtársunk, aki 80 pluszos, és ő már veterán státuszban van, tehát ő már köztünk mozog, de ő már nem szól bele a dolgokba. Tehát 80 pluszos is van köztünk, igen. És hatalmas arc, imádom. Minden bizony, hogy te is szeretnél odáig eljutni, te is elmondhassd, hogy van egy szép korod, de még mindig ott vagy, egy stabil tag vagy. Igen, hát főleg, hogy itt olyanról beszélhetünk, hogy ő már nagyon régóta klubtag, és a fia követte, és nagyon úgy néz ki, hogy az unokája is követni fogja. Ezt amúgy te szeretnéd továbbadni? Gyerekeidnek, unokáidnak szeretnéd ezt nevezzük azt, hogy családi hagyomány, megszokás, hogy nekem kislányom van. És ez a motoros klubban nem fér bele. Tehát egy motoros klub, egy MC-nek tagja nem lehet lány. És ezért ez nem fog tovább menni. Nem feltétlenül bánom, vagy nem is vagyok érte szomorú, de nem is örülök neki, hogy ez így alakult. Tehát egyébként is soha nem kényszeríteném a gyermekemet arra, hogy ő ezt az utat, vagy azt az utat válassza. Én inkább megpróbálom megmutatni neki, hogy mi a helyes irány, de majd ő fogja eldönteni, hogy ő majd fog motorozni lánylétére, vagy nem fog motorozni lánylétére, ezt majd ő el fogja dönteni. De egyébként, hogyha egy kicsit így visszatérünk erre a dologra és a lányokra, nagyon sok országban van női motoros klub. Tehát csak lányok a tagok, és ők végzik a dolgokat, és hatalmas bulikat, és hatalmas arcok, és nagyon-nagyon fantasztikusak.
egyébként. Ez gyönyörű, tehát ez megint egy olyan dolog, ami számomra új, hogy külön női motoros klub, és csak a csajok, és csak a nők, és hölgyek, és tömörülnek, és nem azzal, hogy megbeszéljük a recepteket, hanem gyerekben és motoroznak. Akár a recepteket is megbeszélhetik egyébként, mondjuk egy bográcsozás, vagy egy sátorozás közben, mert azért a motorozás erről is szólhat. Egyébként, hogy kimegyünk egy bizonyos helyre, és akkor ott lesátorozunk, és csak mi vagyunk, és csak felhőtlenül bulizunk, mert ugye nincs se szomszéd, se senki, csak esetleg a maci, és a patakban a halak, és akkor senkit nem zavarnak. Ez is lehet. Ugye természetesen ez, hogy lány vagy női tagja nem lehet a motoros klubnak, ez a motoros klubok, tehát az MC-kre vonatkozik. Vannak olyan baráti társaságok, vagy baráti körök, motoros baráti körök, vagy motoros baráti társaságok, ahol lehetnek nők is tagok, nők is aktiválnak, ők is motorozhatnak, és általában ők is hordoznak valamilyen kis felvaróst, amivel képviselik azt, hogy ők hova tartoznak. Barna, lassan a műsorunk végéhez közeledünk. Végezetül csak annyit még árulj el nekünk, hogy a következő rendezvény, hát igen, végül is nagyobb rendezvényről beszélünk, az mikor és hol lesz? Most, hogyha erre gyorsan szeretnék kitérni, Szatmárnémetiben november 18-án a Daimler MC Próba Chaptere fog rendezni egy adománygyűjtést, amivel majd szeretnének rászorulókat segíteni. Tehát november 18-án Szatmárnémetiben, és ott velem is találkozhattok, mert ott leszek. Természetesen én is szeretném támogatni ezt az eseményt. A mi rendezvényeink az augusztus legközelebbi napja 13-hoz. Tehát az a hétvége lesz, amikor a legközelebb vagyunk a 13-ához. Akkor lesz nekünk, és a mi rendezvényünk az Tokaj, konkrétan Rakamaz, Tisza Kempingbe szoktuk megtartani, ezt minden évben, augusztus 13-ához legközelebbi hétvége. Tehát, hogyha pont 13 benne van, akkor az a hétvége. Barna, köszönöm, hogy itt voltál, találkozunk akkor november 18-án Szatmárnémeti és a Daimler adománygyűjtés, és akkor ígérem azt, hogy ez a kicsit füllentős média ott lesz, és figyelünk majd rátok, jó? De még próbálunk pozitív híreket lehozni, ugyanis nem szeretnénk pórul járni. Nagyon szépen köszönjük, és várunk titeket, és remélem, hogy találkozunk személyesen. Ott leszünk. A kedves nézőknek köszönjük a megtisztelő figyelmet, ne felejtjék, még egyszer november 18, Szatmárnémeti, ott találkozhatunk Barnával és a többi motorossal, no de addig még néhányat aludnunk kell, lassan én is távozok, nem motorral fogok hazamenni, már ha hazaérek, de önöknek kívánok további szép estét, minden jót, és találkozunk jövő héten ugyanekkor, ugyanitt, addig is minden jót. Sziasztok!